A Törpe utcai egykori rutinpálya mellett ültették el a kislevelű hársfákat, a városrész közösségi tere idén-nyáron gazdagodott egy új kosárlabda pályával is, és a zöld felületek rendezése is nagy hangsúlyt kapott. Hétfő délután a felajánló Vállalkozók Nyíregyházáért Egyesület képviselői mellett dr. Kovács Ferenc polgármester és Halkóné dr. Rudolf Éva önkormányzati képviselő is segített a faültetésben. A lakosság itt is kérte azt, hogy ültessünk fákat, de bizony a szükségszerűség is indokoltá teszi ezt, hiszen az elmúlt éven kidőlt a vihar kidöntött egy gyönyörű nagy fát, tehát nem csak a pótlás, hanem itt az egyéb igényeknek a kielégítéséről is szó van most. Az idén már nem először adhattam számot a választókerületemben történő faültetésekről, nyáron kőlaposan az ottani játszótéren ültettünk fákat, és várhatóan a közeljövőben a Korányfügyes utca 40 szám mögötti zöld ligetes részen is újabb fák pótlására fog sor kerülni. A Vállalkozók Nyíregyházáért Egyesület 42 darab facsemetét ajánlott fel a polgármesteri faültetési program folytatására. Ezek között van amerikai ámbrafa, gömbakác, kislevelű hárs és gömb cseplesmegy is. A facsemetéket a város 7 pontján ültetik el, ezek egyike a Törpe utca. Az önkormányzat 10 éve, mióta fejlesztések vannak, mindig a fejlesztések középpontjába helyezte azt, hogy a környezetünket javítsuk. A környezetvédelem fontos szempont, például a levegő minőség javítása is. Ezt segítették az eddigi, talán nem közvetlenül felmerülő programok, az összes intézményünk felújítása energetikailag, az új gázüzemi buszok beszerzése, kerékpárutak építése, az utóbbi években már napelemek létesítése, és hát a fásítási program, ugye, ami már 4-5 éve nagy sikerrel fut, ennek nagyon-nagyon örülök, mert ezzel több ezer fával gazdagodott már Nyíregyháza, és nem csak az önkormányzat révén, hanem nagyon sokan társultak ez a programhoz, cégek, vállalkozók, intézmények, itt például a Vállalkozók Nyíregyházáért Egyesület már nem először, ők már a legelső alkalommal, amikor a Szegfi utcán kezdtük, jelen voltak. A zöld felület fejlesztések Nyíregyházán már sok éve nem csak Sóstút és nem csak a Bújtosi Városligetet érintik, csak néhányat említve a kulturális negyed két parkjában, a Kiserdőben és a tiszavasvári úti barnamezős beruházásoknál is fontos szempont volt a zöld felületek korszerűsítése, valamint a Városüzemeltetési Társaság is évről évre több faültetési programot indít, ilyen például az Új Életfaliget kezdeményezés, vagy az Ültess egy fát a holnapért felhívás.